elérkeztünk egy témához, ami igencsak aktuálisabb, és ez lenne a harmadik világháború. Jelenlegi helyzetben én időnként nézegettem ilyen, gyakorlatilag akik próbálják tippelni, elképzelni, vagy milyen véleményük van arról, hogy fog menni a harmadik világháború. És most sikerült 3 videót összegyűjtenem, és azokból részleteket, amelyekkel körbe fogom tudni írni, hogy nagyon erősen feltételezhetően, hogy fog kinézni. Vagy körülbelül mire számíthatunk. Na most itt van az első, amit csak angol nyelvűeket találtam, azért mert nem is kerestem magyart, de angol nyelvű videókra meg úgy tekintek, hogy az angol nyelv egy kulcsú, egy tudástárnak, amit betekintést kapsz, ha megtanulod a nyelvet. Na most itt 3 videót előkotortam, meglássuk, hogy mit tudnak mondani, hogy mennyire feltételezhető, hogy a harmadik világháború ez lesz. Lássuk az első egy részletét. World War I was won on land, no question about that. World War II was won on land, but air power played a massive role in softening up the enemy. Szóval azt mondja, hogy az első világháborút, ahogy mondják, a szárazföldön nyerték meg, ezzel kapcsolatban nincs semmi kérdés. A második világháborút szintén a szárazföldön, de igencsak nagy segítséget adtak a repülőgépek. Gyakorlatilag a légierő. In the Pacific, the Navy enabled both land and air power to approach the enemy. Még hogy mondják a Pacific, most nem jut eszembe, hogy melyik tengeren, de ott pedig a hajók segítették elő, hogy egyszerre mind a szárazföldi meg a légierő tudjon akcióba lépni. Today large vehicle formations don't seem to be working. There were many reports from Ukraine saying that tanks aren't being used like they were used in previous wars. Szóval a nagy honnyák páncélos formációk ma igencsak nem, hogy mondják, relevánsak, meg Ukrajnában is a jelentések arról szólnak, vagy ott azt mondják, hogy gyakorlatilag nem hatalmas formációkat, hanem csak elvétve használnak tankokat. Now they set far back and are used as fire support. Whenever either side tries a mass vehicle rush, it ends up in a massacre. Szóval mostan inkább ilyen háttérben vannak a tankok, és inkább ilyen, gyakorlatilag tüzérségi ilyen tűztámogatásnak, gyakorlatilag lövőtámogatásnak vannak használva. Ha valaki megpróbálna egy hatalmas, óriási nagy páncélos rohamot levinni, az esetek legnagyobb részében egy nagy mészárlásba szokott végződni. In World War II, open fields were conducive to large, fast-moving vehicle formations. Today, such assaults would end up in said formations getting killed. Szóval még a második világháború alatt a nyitott ilyen mezők, meg az ilyenek tökéletesek voltak ilyen kisebb és gyors, hogy mondják, páncélos formációknak, hogy tudjanak támadásokat indítani, vagy mozogni. Most egyszerűen a legrövidebb út a halálba. Unless absolute air superiority is achieved first, which we showed is unlikely to happen. Szóval azt mondják, hogy ez csak akkor lehetséges, hogyha teljes, hogy mondják, légi felsőbbrendűséget lehetett létrehozni. Magyarul, hogy a légierő átvette az irányítást a levegő fölött, és akkor már lehet ilyeneket csinálni. De mint ahogy mondták, a mostani hogyjákokban ez szinte kivitelezhetetlen a mai világban. Today's sensors have simply gotten too numerous and too good. You can't assemble a large force and keep it a secret. You can't surprise your opponent with a large attack. Szóval már mostani, hogy mondják, érzékelők, meg egyéb eszközök annyira fejletté váltak, hogy gyakorlatilag, ha valahol elkezdené összetömöríteni seregeket, vagy valahol elkezdenének összetömöríteni seregeket, már azonnal azt látni fogják, köszönvén az újabb technológiáknak. And cheap defensive options like anti-tank guided missiles, remotely laid minefields, guided artillery rounds, and especially pilot-guided kamikaze drones mean that vehicles are simply not viable. Szóval, de köszönvén most már az ilyen rakétáknak, szóval irányított rakétáknak, ugye automatikusan, messzirű irányított akna fektetőknek, vagy messzire irányított aknavetőknek, okos aknavetők gyakorlatilag, irányított aknavetőknek, és messzirű, hogy mondják, drónpilótákkal irányított drónoknak köszönhetően most nincs nagy értelme, sőt, nem annyira van értelme most járműveket bevetni. It's no wonder that both sides in Ukraine reverted to small squads of soldiers on foot, often during nighttime, to try and make minimal gains. Nem csoda, hogy vissza, hogy mondják, mentek mind a két oldalon a hadseregek, hogy kisebb katonai formációkat használnak, az éjleple alatt, hogy csak kisebb területeket szerezzenek meg. Or that Russia has often used electric noiseless motorbikes, again in small squads, to get from village to village. Vagy mint például Oroszország kisebb elektromos
hangtalan motrokat használnak, hogy ezeket is kisebb csapatokba, hogy eljuttassanak A-ból B-be egységet, falvaktól falvakig. In a way that's similar to specialized infiltration and trench assault units used in late World War I. Ez úgy arra hasonlít, mint hogy a első világháborúban ilyen specializált rohamcsapatokat hoztak létre. Ez még egyszer. In small squads to get from village to village. In a way that's similar to specialized infiltration and trench assault units used in late. Szóval speciális behatolási és lövészárok rohamozó csapatokra. World War I. Az első világháború alatt. People tend to forget there was a lot of trench warfare in World War II as well, especially the Eastern Front. Szóval azt mondják, hogy sokan emberek elfelejtik, de volt, hogy mondják, lövészárok háború a második világháború alatt is, főleg az orosz mondják a keleti fronton. In 1942 and 1943, when large 1942 és 42-43-ig. Parts of the front did not meaningfully move for months. Mondják, hogy ottan a front nem különösebben mozdult meg. Nem különösebben mozdult. A bit resembling either World War I fronts or the front in Ukraine today. Amelyek hasonlítottak arra, mint az első világháborús frontokra, vagy a mostani mondják frontokra Ukrajnában. When it comes to the technology gap, the US is somewhat leading in cutting edge stuff, but when it comes to numbers of applied and fielded technological systems, the gap to China is almost non-existent. Szóval azt mondják, hogy a legjobb technológiai használatban az Egyesült Államok a legjobb, hogy a legtöbb, hogy mondják, újabb technológiát használja, de amikor létszámról van szó, hogy mennyit használnak, akkor az Egyesült Államok meg Kína szinte ugyanazon a mennyiségen állnak. Europe is in many regards behind China when it comes to the number of actually fielded high-tech systems. Russia is behind. Szóval a lényeg, Európa, azt mondják, Kína mögött van, azt mondják, hát gyakorlatilag a terepen használt újabb technológiák körül. Oroszország meg még Európától is el van maradva. And Europe, in some regards similarly to how it was behind Germany in World War II. Mondják, hogy hasonlóan el van maradva Oroszország, mint a második világháborúban a Németországtól. For example, Russian deep recon and surveillance assets are still not numerous enough, though it can. Például, hogy az orosz, hogy mondják, mély felderítő egység, ilyen repülőgépek, létszáma még mindig eléggé alacsony. Be said that the Ukraine war has made Russia fairly capable when it comes to surveillance of the immediate front lines. Az ukrajnai háborúban, bár is most Oroszország sokkal jobb, a közvetlen frontvonalnak az ellenőrzésében. Sheer number of small recon drones. Ilyen kisebb, hogy mondják, felderítő drónoknak a segítségével. But generally Russia is behind in electronics and derived technologies. Szóval mondják, de Oroszország el van maradva az elektronikai meg a... But generally Russia is behind in electronics and derived technologies. Derived. Szerintem ez az ilyen és a leszármazható technológiákban valami ilyesmi. Generally speaking, the technological gap of World War III belligerents seems to be somewhere in between the situation seen in two world wars. A mostani, hogy a harmadik világháborúról a kilátás úgy néz ki, hogy a kettő világháború, az első és a második között van valahol most a dolog. Again, not conducive to a quick war. Nem, ugye, megint megjegyezve, nem elegendő egy gyors háborúhoz. Final. Ezt a részt itt lezártuk, térek a következőre. World War II had large swaths of territory change hands faster than in World War I, but when both sides were evenly matched, when there was little surprise involved, then the front lines were also quite static. Szóval az második világháborúban elég gyorsan váltottak kezet a területek, de amikor minden két oldal egyformán ki volt, hogy mondják, egyenlítve gazdaságilag, meg mindenileg, akkor képes volt a frontvonal megakadni, mint ahogy most Ukrajnában is. The Gulf Wars of 1991 and 2003 may lead some to think that future wars may be quick, but keep in mind the US coalition was hugely superior to its opponent. Szóval az öbölháború meg az utána lévőről azt hitték annének a legtöbben, hogy a modern háborúk olyan villámgyorsak meg ilyenek, de ez valójában nem igaz. Technology, morale, information and surveillance, and even in numbers where it mattered. What about? De, hogy mondják,
technológiában, morálban, formációban, meg mindenben az Egyesült Államoknak a koalíciója sokkal jobb volt, mint azok az államok, amiket megtámadtak, mint Irak, meg hát Kuwaiti, a öbölháborúnak az ideje. The Ukraine War. That's basically the most recent war there is. In the early period, Például itt van az ukrajnai háború. Ezt még egyszer ugye. Ukraine War. That's basically the most recent war there is. In the early period, Ukraine had more troops and managed some territorial successes. Szóval azt mondják, hogy itt van például Ukrajna is, melyikinek még elején jobb, vagy példának, hiszen ez a legközelebbi háború. Még eleinte elég nagy serege volt, addig nagyon jól tudta menedzselni a helyzetet. During most of 2023, both sides had similar numbers. De 2023 alatt mind a két oldalnak ugyanannyi egységei volt. And the front lines hardly budged. És a frontvonalak alig mozdultak. And now that Ukraine is still falling behind in troop numbers, Russia is slowly taking advantage of that. De most, hogy Ukrajna kezd visszaesni a csapatok mennyiségében, így ezt az előnyt kezdi Oroszország kihasználni. Numbers matter in world wars, not just people, but the size of economies. De a számok azok sokat jelentenek egy háborúba, nem csak az egységeknek a mennyisége, hanem a gazdaságoknak a nagysága is. And with the size of economies involved in the next world war, it seems likely we are looking at a very, very protracted world war. És amilyen, hogy mondják, gazdaságok most állnak egymással szembe, így úgy nézik, hogy ez inkább egy ilyen nagyon elhúzott háború fog lenni, mint nem. Unlike anything we saw before. Ahhoz mondják, hasonlítva, mint amit láttunk eddig. One way to shorten it might be nuclear weapons, but that's a route no one sane wants to take. Mondják, a legjobban felgyorsítani ezt a nukleáris fegyverekkel lehetne, de minden józan eszű ezt az utat nem szeretné, hogy mondják, választani. Nos, ez a része ennyi volt. Tényleg a következő videóra. So if World War III breaks out, what are the weapons that are going to be used? Well, Szóval, ha a harmadik világháború kitör, akkor milyen fegyvereket fognak használni? the sooner the war happens, the more the weapons will resemble what we see today, particularly in the war in Ukraine. You see, Szóval, ha kitör, akkor azokat a fegyvereket fogjuk látni, mint amit most is látunk. one of the most obvious things that we can learn from Ukraine is the prevalence and importance of missiles. Amit, hogy mondják, látunk Ukrajnából, hogy mennyire fontossá váltak a rakéták. Using them, Russia has kept up an almost non-stop bombardment of key Ukrainian infrastructure. In the future, using them, Russia has kept up an almost non-stop bombardment of key Ukrainian infrastructure. Hogy állandó használatukkal Oroszország képes volt fenntartani egy állandó csapásokat, hogy mondta? Missiles. Using them, Russia has kept up an almost non-stop bombardment of key. Szóval, hogy mondják, szinte véget nem érő bombázását a Ukrajnának a legfőbb infrastructure. Pont nem jut eszembe, tudom, ilyen... nem jut eszembe, de majd esetleg valaki kijavít. Ukrainian infrastructure. In the future, we will see massive advances in missile technology, and likewise in missile defense. Mondják, hogy a elkövetkezendő jövőben elég nagy fejlődést fogunk látni a rakétáknak a fejlődésében. Meg? Infrastructure. In the future, we will see massive advances in missile technology, and likewise in missile defense. Szóval mondják rakéta fejlesztésben és rakéta védelemben. Anti-tank missile launchers are also seeing lots of use in Ukraine, exposing a massive weakness of tanks to infantry ambushes. A tankelhárító rakétavetőknek a használatát láthassuk most Ukrajnában, ami bebizonyítsa, hogy mennyire ki vannak most téve a tankok ilyen katonavas gyalogos rajtaütéseknek. Analysis estimating that Russia has lost over 1,400 tanks, many as a result of Western anti-tank personnel weapons. Mondják, Oroszország például 1400 tankot legalább elveszített a háború alatt, köszönvén tankelhárító fegyvereknek. The Javelin or the NLAW. Future missiles are also likely to employ much more advanced guidance technology, such as AI, because even... És azt mondják, hogy a legújabb, hogy mondják, rakéták, akár igencsak fejlett, gyakorlatilag navigációs célzó rendszerek. Future missiles are also likely to employ much more advanced guidance technology. Szóval még jobb, hogy mondják, irányító rendszereket, például akár mesterséges intelligencia által irányított rakéták is lehetnek. Such as AI, because even today, South Korea is fitting their attack helicopters with AI-guided air-to-surface missiles. Mint például Dél-Korea most már a helikoptereket ilyen mesterséges intelligencia által irányított, levegőből földre támadó rakétákkal már szerelik fő.
Drones are also a very common sight in Ukraine, with the obvious strengths being that they're very hard to detect and even harder to shoot down. Drónok kezdtek egyre jobban megjelenni hangyák Ukrajnában, és azt bizonyították be, hogy a drónok mennyire nehéz őket megtalálni, és mennyire nehéz lelőni őket onnan. Which is very effective for Ukraine to drop grenades on infantry, and as drone technology and even harder to shoot down, which is very effective for Ukraine to drop grenades on infantry. És mondják, hogy és annyira hatásosak, hogy szinte Ukrajnában arra használják, hogy gránátokat dobálnak gyalogságra, gyalogságra. As drone technology progresses, they will be able to carry heavier payloads, meaning we're only just seeing the beginning of drone warfare. Szóval és a fejlődés a drónoknak még mindig megy, és egyre nagyobb mennyiségű robbanószert vagy bármit tudnak vinni magukkal, és most úgy néz ki, hogy csak a elejét lássuk ennek a technológiának, még oda sértünk, hogy mi lesz ebből rendesen. First attempts to weaponize. Lényeg, ez a rész itt lejárt. Ezzel magyaráztunk egy részt szintén. Képet adunk arra, hogy kb. Mi lesz. Mondják a harmadik világháborúban. This leads to the next point where, as I said in the previous video about if we'll have a world war, that if we have a major war now, it won't be like the previous world wars of 100 years ago. Szóval, ha lesz még egy nagyobb háborunk, akkor az tényleg nem lesz olyan, mint az előző 2 háború az elmúlt 100 évben. Something like the 30 Years War or the 100 Years War makes a lot more sense. Hogy ez szerinte visszatekintve a 30 éves vagy a 100 éves háború, hogy mondják, jobban fest annak, mint ami most fog lenni. Jobban hasonlít arra. In the previous world wars, they were fought by energetic, very young, demographically industrializing countries. Az előző háborúkat igencsak fiatal és, hogy mondják, igencsak a jól iparosodott országok vívták meg. In situations like this, societies almost act like rockets. Mondják, hogy ilyen esetekben az országok úgy működnek, mint a rakéták. Just pushing out, fighting very aggressive wars. Csak nyomulnak előre és agresszív háborúkat vívnak. World wars are demographic ejaculations. Szóval a világháborúk azok ilyen demográfiai ejakulációk. Aki érti, az érti. However, the similarities between what a war would be like in our times in the 100 or 30 years war is that they are fought by countries going through demographic crises. Na és itt az első, ami ő szerinte, a Whatifalthist csatorna szerint, az, hogy ezeket a háborúkat, a 100 éves háborút, meg a 30 éves háborút demográfiai krízisben, vagyis válságban szenvedő országok vívták. Which I talk about in these videos. Melyekben ő ezekbe a videóiba beszél. They were fought by countries facing the same problems we have now of high inequality, political polarization, social collapse or economic hardship. Szóval, és hasonló, hogy mondják, nemzetek vívták, melyek ugyanazon mennek keresztül, mint mi. Nagyon rossz egyenlőtlenség, politikai megosztódás, még visszatekerem, biztos meghallgatom. Akkor, hogy mondják, ez a társadalmi összeomlás. Meg, hogy gazdasági nehézségekkel. Na és innentől én szerintem ez a videó adja a legjobb választ rá, hogy végül is tényleg mi a helyzet. És ezzel most, amit leírtunk, miánk az igencsak hasonló elhő. These aren't societies bursting with energy, but rather ones that are desperately waging wars in order to maintain their internal social stability. Nem azért, hogy mondják, vívnak háborúkat, hogy csak azért, mert valamit elérnek, hanem azért, hogy gyakorlatilag elkerüljék a demográfiai összeomlást, meg az egyebeket. Ones that are desperately waging wars in order to maintain their internal social stability. In both the 100 Years War and 30 Years War, all the major countries involved were fighting civil wars by the... Mondják, hogy mind a 30 éves, mind a 100 éves háborúban olyan, hogy mondják, államok vívták a háborúkat, hogy azután azonnal polgárháborúba mentek át mindegyik ország pont a háborúk után. The time the wars ended. If we fight a major war in our time, it will be like this. Ha mostani, hogy mondják, világban vívnánk háborút, az így néz neki. Expect every major country in the equation, whether the US, India, China, Pakistan, and the others, to have a major internal crisis that will pull them out of the war for part of it. Ez azt mondják, hogy ha bármelyik nagyobb hatalom, mint például Oroszország, Kína, vagy ezek vennének részt, őket majd idővel kihúzza egy egész nagy társadalmi összeomlás, vagy valami a háborúból, még idő előtt. A war of the one-eyed.
The 100 Years and 30 Years War are less based off giant Götterdämmerung battles like Stalingrad or Verdun. Mondják, a 30 éves meg a 100 éves háború nem azokról volt híres, mint például a Stalingrádi csata vagy a Verduni csata. And more so about gradually trying to break down the other side's ability to fight and wage war economically or socially at all. Mondják, nem arról fognak szólni, hogy az egyik oldal teljesen lerombolni, hogy mind gazdaságilag, meg társadalmiak tudjon bármiféleképp háborút vívni. For example, the English government's inability to pay its debts in the 100 Years' War during the 14th century caused a financial crisis that broke the European economy. Mikor a 100 éves háborúba az angol, hogy mondják, hogy a királyság, vagy amik voltak akkor, és Anglia gyakorlatilag akkora otthiákkal küzdött adóssággal, hogy az egész európai gazdaságot lerombolta. And the exact same thing happened with the world's economy and the Spanish in the 17th century. Hogy ugyanezt történt, hogy mondják, Spanyolországgal is a 17. században. A situation where the US or China defaults on its debts, resulting in an economic crisis, sounds a lot like the sort of thing that could happen in our time. Resulting in an economic crisis. Szóval, hogy Egyesült Államok és Kína. A situation where the US or China defaults on its debts. Szóval ugye a mostani, hogy mondják, helyzet, hogy most a defaultolás az azt jelenti, hogy mikor nincs az államnak pénze. Szóval az, hogy mind Kínának, meg az Egyesült Államoknak, hogy nem lesz pénze, amely egy gazdasági krízishez vezet, ami tényleg úgy hangzik, ami a mi időnkben megtörténhet. Economic crisis sounds a lot like the sort of thing that could happen in our time. What the equivalent of that economic warfare thought in these previous eras would be is cyber or satellite attacks. Szóval az előző, hogy mondjákoknak, világnak az ilyen gazdasági támadásai mostan éppenséggel a cyber, vagy a kiber támadások lesznek. Both of which have the potential to cripple large parts of society if done correctly. Hogyha jól csinálják, most ez itt két dolgot emleget, egyszerre nem értettem rendesen. A lényeg az, hogyha jól csinálnának a cybertámadásokat, akkor képesek társadalmakat rossz helyzetbe hagyni. Both of which have the potential to cripple large parts of society if done correctly. Olyan nagyon nagy részét a társadalomnak meg tudják bénítani, hogyha jól csinálják a dolgukat. In the modern world, people are completely dependent on giant supply trains and on extremely complicated systems. Szóval, hogy mondják, az emberek nagyon nagy összetett ellátmányi Szóval, hogy mondják, hatalmas ellátmányi vonatokra vannak, hogy mondják, utalva, amiket összetett rendszerek. Most supply chains, ez a ellátmányi láncokra vannak bízva, amiket összetett rendszerek irányítanak. And on extremely complicated systems, and if those break down, people will start to starve, and people won't be able to get the proper medical care they'll need. Ha ezek lerobbannak, akkor nem jutnak a megfelelő ellátmányokhoz, esetleg egészségügyi ellátású. If a country can wipe out its opponent's satellites, it can drive them back decades and wipe out communications on the most basic level. Hogyha sikeresen, hogy mondják, elintézik a szatelliteket, akkor gyakorlatilag az ellenséget visszajuttassák pár tized évvel vissza technológiailag, meg kommunikációilag. Another similarity in the 30 and 100 Years' War is that they were so long since they weren't a single war, rather. Szóval egy következő hasonlóság, egyik hasonlóság a 100 éves és a 30 éves háború között, hogy nem egy, hanem ez több háború volt egymás után. Three or more distinct wars. 3 vagy több, mondják, különböző háború volt. Being brought together under a single banner. Ami egy, mondják, címer alá lett összehozva. Every single geopolitical player was involved in these wars. És minden geopolitikai erő részt vett ebben a háborúban. This is the sort of thing that can happen in the modern world due to demographics. Our similarities with these earlier crises is that we have the exact same kind of demographic crisis in which our populations are collapsing. Szóval hasonlóan, And every single geopolitical player was involved in these wars. This is the sort of thing that can happen in the modern world due to demographics. Szóval ugye az mostani világban is előfordul demográfia miatt. Similarities with these earlier crises is that we have the exact same kind of demographic crisis in which our populations are collapsing. Ez ugyanabban, hogy hiák helyzetben vagyunk, hogy a társadalmaink mindjárt összeomlanak. These crises take decades to work out as countries try to fight out the new order.
Mondják, hogy ez úgy szokott történni, hogy gyakorlatilag az ilyen válságok, hogy nagyon sok ideig tart, hogy hiálkolják, mire ezeket a problémákat megoldják. Amit most láttok, az egy ilyen úgynevezett, most én is felismertem, megértettem, hogy mi. Ez ilyen, hogy mekkora népesség van melyik helyeken, és ez egy térkép úgy szétnyújtva, szerintem mekkora népesség található melyik helyein a Földnek. The horrible thing of our age is that every major country in the Northern Hemisphere, including Russia, China, the European Union and Japan, with the exceptions of the US and India, are projected to have their populations go down like over half over the next few decades. Szóval mondják, a mostani problémánk az, hogyha megnézzük a legnagyobb északi hatalmas államok, Oroszország, Kína, Európai Unió, Amerika, mindegyik egy nagy demográfiai, ez a gyakorlatlan krízisen megy keresztül. This means these countries are going to be fighting a long crisis and a source of instability for a very long time. Úgyhogy ezek, ahogy hívják az államok, majd egy nagyon hosszú válsággal fognak majd küzdeni, hosszú időn keresztül. Meanwhile, Africa and the Middle East are totally dependent on foreign food imports. Még ez mellett az afrikai államok, azok függenek, hogy mondják, élelmiszer beszállítástól, which can't possibly be maintained, melyet nem lehet majd fenntartani. thus creating the firewood for another kind of horrible demographic crisis. Amely, hogy mondják, gyakorlatilag a tűzifát már készíti elő egy következő demográfiai válsághoz. One of mass famine. Egy nagy éhínséghez. Short answer is that this war will not be as intense as a world war, but similar to other demographic stagnation wars like the 100 Years' War, crisis of the 3rd century, fall of the Roman Republic, Napoleonic or jó, ez hosszú lesz nekem. as a world war, but similar to other. Szóval nem lesz olyan, hogy mondják most intense, vagyis igencsak pörgött, vagy valamilyen, nem tudom a intense-et most lefordítani, de nem lesz olyan hirtelen, gyors, mint az eddigi háborúk, hanem gyakorlatilag egy nagyon hosszú és lassú háború fog lenni, vagy több háború összetéve. Demographic stagnation wars like the 100 Years' War, crisis of the 3rd century, fall Szóval a 3. század válsága, a 100 éves háború, of the Roman Republic, a római köztársaság elbukása, Napoleonic or 30 Years' War. a napóleoni háborúk és a 30 éves háború. All of which were fought in different sections over a period of decades. Szóval azokat különböző részén vívták a Földnek tizedévenken keresztül. Short answer, expect your sons and hopefully not your grandsons to have to fight in the same war as you. Szóval számítsatok arra, hogy a fiaitoknak, remélve nem a unokáitoknak, ugyanabban a háborúban kell harcolni, mint nektek. I guess the positive is more girls for you to survive. Mondjuk az egyetlen egy pozitívum, de ezt már viccnek jegyzi meg, hogyha túléled, akkor legalább sok nőhő fogsz hozzájutni. Na. Úgyhogy ez lenne így az összetétele, így hogy mi lesz majd a 3. világháború. Én véleményem szerint azért hamarabb hiszem azt, hogy tényleg ilyen lassú vagy valami, meg szerintem én azt hiszem, hogy már rég elkezdődött. Ha úgy nézzük, nem biztos, hogy Ukrajnával startolt az egész, de az a legjobban a hírekben adott, hogy hiák. És mostanra nézzük, most 26-ban, Egyesült Államok és Izrael megtámadta Iránt, különben lent ott a afrikaiaknál is folynak a dolgok, főleg Etiópia és a környékén, vagy a folyamatosan menő szudáni háború. Ezek még annyit nem rezzentettek be, de már kisebb háborúk, amik már mennek le, és most kezdünk olyanoknak a szemtanúi lenni, amelyek már kicsit jobban ránk és nyugatiakra is hatással van. Úgyhogy szerintem, az én vélemény szerint a 3. világháború elkezdődött, itt van, de ha ezek analízisek rendben vannak, vagy tényleg jók, akkor valójában lassabb, nagyon fejlett technológiával harcolják ez véget, nehéz területeket nyerni, és szerezni, és ezért kellett leépíteni, hogy már nem is járműveket vagy ilyeneket, hanem kisebb csapatú embereket, meg időnként járműveket vetnek be, mert olyan fegyverek vannak a hadszintéren, ami ellen csak úgy védekezni nem lehet. Szóval hosszú, lassú háborúnak nézünk elébe.